önöknek, részt veszek az Európai Tanács ülésein. Az európai vezetők ülnek ott. Ott egy óriási változás történt. Ezek a tanácsülések átalakultak. Ezek hadi tanácsok. Hadi tanácsok. Háborúról döntenek. Most őket idézem, hogyan győzzünk, hogyan nyerjük meg a háborút, sorolhatnám tovább. Tehát megváltozott minden, arra kell számolnunk, hogy most már nem egyedül, de még mindig csak néhányan vagyunk olyan országok, amelyek a hadigazdaság, a hadikölcsön, a háborús, a hadviselés logikája helyett egy teljesen más stratégiát javaslunk az Európai Uniónak, illetve a saját magunk számára. Ez a béke, stabilitás, békekötés, békegazdaság. Legutóbb már 3-an voltunk, és szerintem leszünk még többen is. Nekem az a helyzetelemzésem, hogy egész Európában gyorsan növekednek a háborúpárti elittel szembeni társadalmi mozgalmak. Önök is látták a számokat, a ukránok tegnap előtt jelentették be, hogy a katonai és biztonsági kiadások nélkül a következő 10 évre kérnek 800 milliárd eurót. Miközben európai gazdaság lejtmenetben van. Aki ezt kifizeti, tönkreteszi a saját népét. És az emberek nem szokták hagyni, hogy tönkretegyék őket. Tehát ennek előbb-utóbb valamilyen társadalmi mozgalomban meg kell jelennie Nyugat-Európában. Ennek látom a jeleit.